Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma azért készítek egy videót, mivel az Interpolnak és az Europolnak ismét szüksége van a segítségünkre. A mai videót kezdem azzal az esettel, amely az Interpol oldaláról származik. 2022. május 19-e, Németország. Größmeringben, Bajorországban, a Dunában találtak egy holttestet. A test egy gyermeké volt. Hogy megakadályozzák a test megtalálását, a gyilkosok egy járdakövet használtak nehezékként, és fóliába tekerték ezt. Nem lehet tudni, mióta volt a kisfiú a vízben. A gyermek 5 és 6 év között lehetett, 110 cm magas és 15 kg volt. Barna haja van és nullás a vértípusa. A vizsgálatok során rájöttek, hogy bár német területen találták meg, élete során a gyermek Németországon kívül is élhetett, vagy jelentősebb időt tölthetett. Az Interpolnak segítségre van szüksége, ugyanis nem tudják beazonosítani a kisfiút. A képernyőn találhattok egy rekonstrukciót azzal kapcsolatban, hogy hogyan nézhetett ki a élete során. Mivel a Duna úgy mint Magyarországon áthalad, fontosnak tartottam, hogy bemutassam nektek ezt az esetet, amit nemrég tettek fel az Interpol oldalára, bár 2022-ben történt. Ha bármilyen információd van, amely segíthet a német rendőrségnek, vedd fel a kapcsolatot a hatóságokkal az Interpol oldalán keresztül. Hogy hogyan kell ezt megtenni, bemutatom nektek most. Ha rákattintasz erre a linkre, akkor bejön ez az oldal. Bizonyosod meg róla, hogy ez az opció van kiválasztva. A következő sorba a nevet kell beírni, majd a tárgyrész következik. Ide írhatsz olyasmit, hogy tip about the boy in the Danube, felteszem a képernyőre, az e-mail címed a következő. Elértünk ahhoz a dobozhoz, ahol beírod majd az információt, amivel rendelkezel. Írd az üzenetet, amilyen nyelven akarod, az angol vagy német ebben az esetben a legjobb. Ha mindenképp angolul szeretnéd küldeni, de nem beszéled a nyelvet, ír nekem egy e-mailt, és segítek neked elküldeni az információt. Végül pipáld ki a dobozt, majd a következőt is, és aztán nyomd meg a send gombot. Most a videó következő részében pedig megnézzük, hogy hogyan segíthetünk jelenleg az Europolnak. Az Europol 2017 óta folytat egy olyan kampányt, melynek keretén belül a közösség segítségével azonosít pedofilisokat. A kampány neve Trace an Object, nyomon követni egy tárgyat. Ennek keretén belül képeket tesznek fel a weboldalukra különböző tárgyakról. Ezek a tárgyak megjelennek olyan felvételeken és képeken, melyekben gyermekeket szexuálisan bántalmaznak. Ez egy rendkívül ilyen sikeres projekt. Rácsok mögé került meg annyi bűnöző. 2017-ben például egy Twitter felhasználó beazonosított egy hotelszobát, és ezzel a rendőrséget a Maldív-szigetekhez vezette. Ez a Trace an Object kampány nagyon sikeres Redditen, ahol a felhasználók szinte minden hónapban összegyűlnek és próbálják beazonosítani ezeket a tárgyakat. Tudom, hogy a szkeptikusok azt fogják mondani, hogy ezeket lehetetlen beazonosítani, de felteszek a képernyőre egy példát, mikor a Reddit felhasználóknak sikerük volt. Ők például rájöttek, hogy ez a kép ezt a gumicsizmát ábrázolta. Ne legyünk naivak, és azt higgyük, hogy ezek a tárgyak nem származhatnak magyar földről. Sajnos gyermekpornográfiát a világ minden részén létrehoznak, és ezek a felvételek bejárják a világot az internet legsötétebb csatornáin keresztül. Ma megnézzük együtt ezeket a tárgyakat, hát ha valaki felismeri őket, és ezzel közelebb kerülünk egy szörnyeteg letartóztatásához. Az első egy tartóedény, csésze, pohár figle lehet. Reddit felhasználók szerint hasonlít a Tetramin márkájú halaknak szánt ételkiegészítő dobozára. A következő egy iskolai egyenruha vagy uniform is. Figyeljünk fel a jellegzetes iskolai logóra. Úgy tűnik, a nyakkendő fehér és kék. Ha ismersz bárkit, aki hasonló egyenruhát visel az iskolába, mindenképp vedd fel a kapcsolatot az Europollal, a videó végén megmutatom, hogy ezt hogyan is kell pontosan. A következő tárgy egy könyvespolcon volt. Reddit szerint a sarokban esetleg Mici Mackó látható, vagy pedig egy kötet egy holland gyermekkönyv sorozatból, aminek a képernyőn láthatjátok a címét. Meg kell egyezni, hogy nem kifejezetten egy könyv a tárgy, akár lehet szórólap is. A következő kép. Felismered a logót, ami ezen a felsőn található? Következő tárgyunk is egy ruhadarab. Reddit szerint a repair szó látható esetleg. Ismétlem, ha felismered, mindenképp vedd fel a kapcsolatot az Europollal. Felismered ennek a ruhadarabnak a logóját? Reddit szerint lehet egy foci csapat vagy vallásos szövetkezet címere. Ez a ruha, ha ismerős, és tudod, hol árulják vagy árulták, segíts a rendőrségnek. Reddit szerint a ruhán található karakter neve lehet, hogy Candy, amit ez a személy hozta létre, a képernyőn láthatjátok a nevét, és
Valaki meg is rajzolta, hogy hogyan nézhetett ki a felsőn található karakter. Következő tárgy is egy felső. Reddit szerint snowboarding vagy skateboardinghoz lehet közelnek, főleg az Egyesült Államok környékén árulhatták, de nem biztos. Felismered a logót ezen a sárga felsőn? Egyesek szerint a Goodyear márkához tartozik. A képen látható egy kék pulóver jellegzetes logóval. Felismered? Ismersz valakit, akinek hasonlója volt? Következő is egy pulóver, zöld színű és logója jellegzetes. Mindenképp felismerhető annak, aki már látott hasonlót. A következő pulóver szürke, kék, fehér, piros csíkokkal. Ismersz valakit, akinek hasonlója volt? Most bemutatom nektek, hogy hogyan küldhettek be egy tippet a rendőrségnek. Szóval, amikor az oldalon vagyok, tegyük fel, tudom, hogy honnan származik ez a ruha. A következő oldalon az első részbe beírhatod az e-mail címet, bár ez nem kötelező. Az egyetlen kötelező az, hogy beírj, milyen információd van a tárgyal kapcsolatban, akár linket is beküldhetsz, vagy bármi más, rákattintasz ide, és aztán megnyomod a Submit gombot, és ezzel be is küldted az információt, és te is segíthetsz a rendőrségnek. Eredetileg itt hagytam volna abba a videót, de ha már itt vagyunk, segítsünk Ausztráliának is. Ők is létrehoztak egy hasonló kampányt, és a koncepció ugyanaz. Felismered ezt a bagyos párnát? Állítólag Ausztráliában árulhatják. Ismersz valakit, akinek a házában vagy a munkahelyén hasonló kék és piros szekrény található? Felismered ezt a szobát? Ez egy következő szoba, amit be kell azonosítani. 2 képünk is van róla. Ha tárgyak bármelyikét felismerted, most bemutatom nektek, hogy hogyan lehet beküldeni egy tippet a rendőrségnek. Szóval felmentek az ausztráliai Trace on Object weboldalra, és tegyük fel, tudjuk honnan származik a bagyos párna. Nyomd meg a Make a Report gombot. Ausztrália esetében nem szükséges megadnod semmilyen fajta információt, ha nem akarsz. Elmondod, hogy mi a tipped, és hogy mit tudsz a dologról. Ide beírod a keresztneved, majd a családneved, e-mail címed és telefonszámodat, de mondom, akár teljesen névtelenül is beküldhetsz információt, ezután pedig megnyomod a Submit gombot. Megjegyezném, ha nem adod meg az e-mail címed, akkor nem fogod tudni, hogy voltak-e fejlemények az esettel kapcsolatban. Tudom, hogy egyesek imádják azt írni a hasonló videóimra, hogy semmi értelme az egésznek, de ha bármelyikünk tud esetleg segíteni a rendőrségnek, hogy pedókat a börtönbe küldjünk, ugye bíróság elé álljanak, akkor miért ne tennénk meg? És ahogy mondtam, ne legyünk naivak. Hasonló videókat nem csak Ausztráliában és Amerikában és nem tudom hol készítenek. Magyarországon is sajnos készítenek belőle sokat, és akár sajnos láthatsz egy olyan felsőt is, ami az egyik családtagodhoz tartozik. Az is megeshet, hogy voltál Ausztráliában kirándulni, és a képen látható szobában szállásoltak el. A Redditnek nagyon sok sikere volt ezeket a tárgyakat beazonosítani. Mit csinál a rendőrség ezekkel az információkkal? Általában, miután megtudják, hogy melyik országból származik a tárgy, felveszik a kapcsolatot a helyi hatóságokkal, és miután azok sikeresen beazonosítják a személyeket, ugye letartóztatják őket, és akár több 100 gyermeket is megmenthetnek ezáltal. Ez volt a mai videó, mint mindig vigyázzatok magatokra, legyetek jók, és találkozunk a következőben. Sziasztok!